Sziasztok, üdvözöllek titeket ismét a csatornán, én Réka vagyok, és a mai videóban sminkelni fogunk. Régen volt már sminkelős videó, és úgy gondoltam, hogy éppen itt az ideje. Illetve van itt nálam egy nagyon-nagyon-nagyon különleges paletta, amivel szerettem volna egy videót készíteni. Ez nem más, mint a Natasha Denona Glam paletta. Gyönyörűen néz ki. Ezt a sminksuliból az egyik csoporttársamtól, Vikitől kaptam kölcsön, hogy kipróbáljam, meg készítsek vele egy sminket. Vikit egyébként megtaláljátok az Instagramon, It's Just Vika, azt hiszem úgy van a neve, de majd ide teszem a képernyőre, meg a linket beteszem a leírásban. Hogyha szerettek szép sminkekről, meg luxi sminkekről, meg high-end sminkekről, vagy bármilyen sminkről képeket nézegetni, mert legtöbbet ilyen termékfotókat szokott posztolni, hogyha szeretitek ezeket nézegetni, akkor csak ajánlani tudom Vikinek az oldalát, én nagyon szeretem mindig nézegetni, amikor egy-egy terméket felrak, mert nagyon-nagyon szép képeket készít, és így minden kis részlet látszik rajtuk, és szerintem nagyon szép a képek, úgyhogy csekkoljátok Vikinek az oldalát. És ugye, ahogy mondtam, ez az ő palettája, és tőle kaptam ezt, meg kaptam egy Charlotte Tilbury palettát is, majd azzal is szerintem fogok készíteni egy videót. Még a szememen nem próbáltam ki. Hogyha követtek engem Instagramon, akkor ott láthattatok már egy real videót, amit készítettem, és egy pár szint swatcholtam a kezemen, és úristen, gyönyörűek voltak, hát én már szerelmes vagyok most, pedig még a szememre sem került ez a paletta. Már nagyon-nagyon régen ki akartam próbálni ezt a palettát, az összes Natasha Denona paletta közül nekem ez a kedvencem, ez tetszik a legjobban. A színek gyönyörűek benne szerintem akármire, alkalomra, hétköznapra, bármire lehet őket használni, és csak legtöbbet jókat hallottam róla. Azt tudom, hogy a Turbuc Timinek van egy videója, igazából kettő is a bronz palettával, azt hiszem, és mondta, hogy ő kicsit többre számított, és hogy annyira nem volt elájulva tőle. Meglátjuk, hogy nekem mi lesz róla a véleményem. Swatchok alapján gyönyörű volt. Swatchok alapján nagyon-nagyon tetszett, de készítsünk vele egy sminket. Ahogy láthatjátok, az arcom az már készen van, a szemöldököm, szememet is előkészítettem, úgyhogy igazából már csak az van hátra, hogy a szemre a paletta felkerüljön. Egyébként maga a paletta szerintem nagyon egyszerű használni. Nem is tudom, hogy mondjam, mert most így lehet, hogy nem látszik a kamerán, de az árnyalatoknak az elnevezése úgy van elnevezve, hogy azt a szemnek melyik pontjára kell tenni. Tehát, hogy van ilyen, hogy center eyelid, lash line, brow bone, nem tudom, hasonló. Szerintem adja magát maga a paletta, hogy hogyan használd. Tehát ugye itt van, hogy transition, crease, ugye azokkal kezdesz a legvilágosabbal, aztán ugye, hogyha mélyíteni, akkor ott van több árnyalat is. A csillámokból is van nagyon-nagyon sok opció, hogy mit szeretnél majd a szemedre tenni, szóval szerintem rengeteg gyönyörű sminket lehet ezzel a palettával készíteni, úgyhogy most már csak azt kéne kitalálnom, hogy én mit szeretnék most csinálni, mert tudjátok, így a bőség zavarában az ember nem tudja, hogy most akkor mihez is nyúljon. De hát az biztos, hogy ugye itt a transition és a crease árnyalatokkal, hogy mutassam, így mutatom. Szóval itt a transition és a crease árnyalatokkal fogunk kezdeni, hiszen az a legvilágosabb. Egyébként nem tudom, hogy mutassam, mielőtt megvakítok valakit, hogy a fény visszavillan a tükörből, de itt az egész palettában egy hatalmas nagy tükör van, és szerintem nagyon szuper, mert ebben nagyon jól lehet készülődni. A legvilágosabb transition árnyalattal fogok kezdeni, és felvettem az ecsetemre, és igazából ez csak így eloszlatom mélyítőmben fölé. Magában itt a pennben, ugye ez a legvilágosabb árnyalat nagyon-nagyon világosnak tűnt nekem, tehát tényleg annyira, hogy így szinte olyan legyen, mint a bőröm, viszont most, hogy feltettem, már látszik egy kis árnyék, egy minimális árnyék már látszik. Átváltok a palettában, itt a második legvilágosabb matt színhez, és a mélyítő vonalamba ezt fogom satírozni. Az az igazság, hogy nagyon-nagyon minimális pigment, vagy ilyen szín van az ecsetemen, tényleg csak így beleérintettem az ecsetet, és ennyi. És hát gyönyörűen pigmentált, nagyon szépen szinte, de is kell satírozni.
Préztáváltok amúgy a nagyobb ecsetemre, és ezzel a széleket egy picit átsatírozom, hogy tényleg az a nagyon ilyen, hogy mondják ezt magyarul, ez a blowout effekt, hogy tényleg ilyen nagyon szépen el legyen satírozva. Egyébként maga a satírozás az kb. Ilyen nullától minimális erőbefektetéssel működik, tehát nagyon-nagyon egyszerűen, nagyon szépen lehet satírozni. Eddig a kettő legvilágosabb színnél járok, de hát nagyon szépen már most megvan a kerete a sminkemnek. És nem is tudom, hogy akarom-e még, hogy ez a rész itt kívül maga sötétebb legyen. Úgyhogy most egyelőre átmegyek itt ehhez a középső színhez, amire az van írva, hogy Lash Line, és ez tényleg a szemöldökömnek a vonalába bele fogom tenni egy ilyen kis picike tus ecsettel, meg itt össze is kötöm majd. Nagyon szép ez a szín. És tényleg nagyon jól pigmentált. Nem igazán látom azt, hogy tudjátok, hogy ilyen vérszegény lenne, hogy így átlátszik, amikor oda teszem a szempillámnak a tövébe. Egyébként mennyire kevés, meg ilyen kis apróságokon múlik, hogy hogyan is néz ki egy smink, hiszen tényleg most csak egy nagyon kis picike, minimális festéket tettem a szempillámnak a tövébe, és hogy mennyire így megdobta az egészet. És szerintem most egy ilyen füstös tust fogok csinálni. Láttam is a Natasha Denona Instagramján pont valamelyik nap egy ilyen hasonlót. És gondoltam, pont jó lesz egy ilyet elkészíteni ezzel a palettával. Aztán majd meglátjuk, hogy hogy alakul, mert nagyon sokszor volt már, hogy elterveztem, hogy milyen sminket csinálok, és hát valahogy nem úgy jött össze. Átváltok egy kis mini ceruza ecsetre, és ezzel egy picikét elsatírozom ezt a tusvonalat. Ez nekem eddig nagyon tetszik. Maga a smink is, meg maga a paletta is annyira könnyű vele dolgozni, pedig egyébként ez a füstös tusvonal, nem mondanám, hogy nagyon az erősségem, de ezt annyira könnyű elsatírozni, hogy wow. Hú. Hát igen, ez a paletta gyönyörű. Oké. Nagyon-nagyon tetszik nekem egyébként így, ahogy van, és most, hogyha ez nem egy ilyen palettatesztelős videó lenne, akkor valószínűleg meghagynám így, viszont ki akarok próbálni valami csillámot a szememen, hogy hogyan néz ki. Úgyhogy vannak opciók, amik közül lehet válogatni, rengeteg-rengeteg gyönyörű opció van. Most mindjárt csinálok egy pár swatchot a kezemben szerintem, és akkor az alapján talán majd el tudom dönteni, vagy nem. Hát remélem látszanak itt a swatchok, itt a négy ujjamon négy swatchot készítettem. És annyira szépek. Nem tudok választani. Fogjuk rá, hogy sikerült eldöntenem. És ez lesz az árnyalat, ez a középső, a felső sorban, ami inner corner, szóval, hogy belső szemzókban való árnyalat lenne. Viszont az én bőröm az papírfehér, úgyhogy szerintem nekem az tökéletes lesz majd középre, a szemhéjamra. Főleg úgy, hogy egyébként kívül ez a része meg annyira nem sötét. És nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ez a csillám mit tud ecsettel. Egész jó. Egész jó ecsettel is. Óvatosan próbálom meg felépíteni, hogy mindig csak egy nagyon picit veszek fel az ecsetre, mert nem szeretném, hogyha leszóródna.
De hát nem. Nagyon minimális. Nagyon minimális, ami leszóródott ide. Nem tudom, ti hogy vagytok veled, én nagyon szeretem azt az állapotát a sminkemnek, amikor mondjuk fele oldalam kész van, a másik fele meg nem. Amikor így videóban így készítem a sminkemet, és akkor úgy... Látszik a különbség. És... Hú. Most már viszont nekem az lesz a problémám, hogy a belső szemzugba is tennék valamit, de ugye ez az árnyalat az inner corner volt, szóval ennél nagyobb világosabbat nem látok. Van egy másik árnyalat, aminek szintén az a neve, hogy inner corner, szóval próbálkozzunk meg azzal. Ugye az én bőröm az a papírnál is fehérebb, megvilágosabb, szóval nekem tényleg mindig a leges-leges-leg világosabb csillámok lesznek jók ilyen kiemelésre. És nagyon sokszor van, hogy nincs ilyen világos árnyalat egy palettában. Ezek még azt mondom, hogy határeset. Például ugye itt a sarokban, ez az alsó sarokban lévő árnyalat, az a neve, hogy brow bone, de én ezt ide feltenném a szemöldök csontomra, borzalmasan néz neki. Nos, hát ez a másik csillám is gyönyörű. És most, hogy ezt a csillámot ide megcsináltam, meg fogom csinálni, tudjátok, hogy a belseje is ez az igazán hegyes tusvonal legyen, meg ezt a belső szemzugomat is egy picit meg fogom hosszabbítani. Most így lehet plasztikázni, sminkel. És igazából én most szerintem készen vagyok ezzel a sminkel. Több árnyalatot akartam használni, mert igazából ez egy tesztelős videó, de nem tudom, ide vitt a kezem, meg így ez alakult ki belőle, és ez most nekem annyira tetszik, hogy nem akarok se hozzáadni, se elvenni belőle se semmit, hanem csak így meghagyni. Úgyhogy megcsinálom gyorsan a másik szememet, meg teszek vele egy kis szempiraspirált rúst, és akkor majd még visszajövök, megmutatom nektek az eredményt, meg még azért beszélünk egy pár szót erről a palettáról. És ahogy láthatjátok, elkészültem teljesen most már a sminkemmel. Még egy műszempillát is ragasztottam, igaz csak egy felett a külső sarokba, de ez a füstös tusvonal nagyon-nagyon kívánta, hogy tegyek egy pillát, és szerintem nagyon-nagyon szépen kiegészíti a sminkemet, és így megemeli a szememnek a végét, ezt a külső sarkot, úgyhogy... Na, szóval beszélni sem tudok, az a lényeg, hogy nekem nagyon-nagyon tetszik ez a smink. Az egész. Nem az lett, aminek neki indultam, de nem baj, nem bánom. Határozottan tetszik minden, minden tetszik most a sminkemben. És hogy még mielőtt elköszönjek tőletek, mondjak egy pár szót erről a palettáról. Közben is mondogattam szerintem dolgokat, de annyira nagyon sokat nem beszéltem szerintem, mert próbáltam fókuszálni. Ugye Maczinek közül én hármat használtam, ezt a kettő világosabbat, meg ezt a Lash Line színt. Egyikkel sem volt semmi problémám. Itt a kettővel, amikor satírozni kellett, gyönyörűek. Ennyi a satírozás körülbelül, tényleg nagyon-nagyon egyszerű volt, és szép a szememen, nem foltos, nagyon-nagyon jó pigmentált, tehát nem kellett itt, nem tudom, építgetni órákon keresztül. Tehát tényleg ezekkel, ezzel a kettővel itt a sarokban semmi probléma nem volt. A Lash Line színnel sem volt semmi problémám, nagyon szépen betudtam így ütögetni a szempillámnak a vonalába, nem is nagyon hullott le az arcomra, talán ilyen egy, nagyon kettő mikroszemecskét, hogyha találtam az arcomon, ennyi volt. A tusvonalat is nagyon szépen így meg tudtam húzni vele, utána nagyon szépen el tudtam füstösíteni. Itt belül is, amikor meg kellett rajzolni, akkor is nagyon-nagyon egyszerű volt, nagyon szépen meg tudtam vele csinálni. Úgyhogy a mattok, igazából az öt mattból hármat használtam, és azok első osztályúak. A csillámok közül ugye több csillám van, 10 szín van benne, ami csillámos. Igen, 10 csillám van benne, azokból csak kettőt használtam. Itt ezt az inner corner, ilyen rose goldot, meg ezt a másikat, ezt az ilyen hidegebb pezsgő arany színt használtam. Ugye az egyik van középen a szemhéjamon, a másik meg a szemzugomban.
Ugye én nagyon-nagyon világos vagyok, szóval én örültem volna, hogyha van még ezeknél valami világosabb. Tehát, amit tudjátok, majdnem fehér. Olyan csillám, mert nem mondom, elmegy ez a belső szemzug, de hogyha lenne opcióm, akkor én valami világosabbat tennék oda. Most ezt kamerán nem tudom, hogy jön vissza, de én amikor itt bizonyos szögbe fordítom a fejemet, magamon a tükörben azt látom, hogy határeset. Nem rossz, de határeset. Határezett. Hogyha egy rendes mondjuk highlightert, mondjuk hogyha azt a highlightert beteszem ide, ami az arcomon van, az sokkal, hogy is mondjam, természetesebben hatott volna, vagy jobban egybeolvadna a bőrömmel, de hát ugye tényleg én annyira fehér vagyok, hogy mindenből a legvilágosabbat kell, hogy használjam. Nem tudom, mondjuk most jön a nyár, picikét biztos le fogok barnulni, meg mondjuk biztos fogok barnítózni, szóval, hogyha egy árnyalattal sötétebb lennék, vagy kettővel, akkor szerintem nem lenne probléma az inner cornerrel, hogyha berakom ide a szemzugba. De egyébként, hogyha meg a szemhéjamra teszem, hát most én itt látom magamat a monitorban, és gyönyörű. Meg hát nyilván tükörben is látom magamat, és nagyon-nagyon szépen csillognak. Ugye mutattam itt egy pár swatchot, Instára is töltettem fel swatchot a csillámokról, egyszerűen gyönyörűek. És nekem nagyon-nagyon megtetszett ez a paletta. Nyilván most nem azt mondom, hogy így, úristen, megcsinálja a sminkedet, elmosogat, megfőzi a kávét, ebédet, nem tudom, szóval nyilván azért ilyen irreális elvárásaim nem voltak vele szemben, de hogy amit így vártam tőle, hogy majd mit fog csinálni, meg hogy majd hogyan fog kinézni a szememen, meg milyen lesz vele dolgozni, milyenek lesznek benne az árnyalatok, azt egyébként nekem hozta, és én úgy nem is csalódtam benne. Ugye az ára az olyan 60 euró körül van, vagy én nem is tudom, attól függ, hogy melyik oldalról rendeled meg, plusz akkor a szállítás, vagy nem tudom. Szerintem megéri úgy megvenni, hogyha szeretnétek megvenni, amikor van kupon rá valamire. Például tudom, hogy az francia Sephora-nál szokott nagyon sokszor akció lenni, bár ott a szállítás drága. A Cult Beauty-nél is szokott sokszor akció lenni, meg hát vannak ilyen oldalak, ahonnan ugye meg lehet rendelni, és szerintem megéri egy ilyen legalább 10-15-20%-os akciót megvárni. Én is egyébként arra várok már, hogy egyszer úgy meg is engedhessem magamnak, meg amikor úgy rá is szánnám a pénzt, akkor legyen is egy akció, mert fulláron nem szeretném én sem megvenni. De hogy egyébként, ugye, ahogy mondtam, azt várom, hogy legyen egy akció, szóval, hogy eddig is meg akartam vásárolni, de ezek után, hogy kipróbáltam, most már még annyira meg akarom vásárolni. És tényleg szerintem ez egy olyan paletta, hogy a világosabb színekkel valamit gyorsan felcsapsz, és akkor már mehetsz is az ajtón kifelé, és mehetsz munkába, vagy oda, ahova éppen mész. De hogyha van időd, akkor egy... Ugye vannak benne sötétebb színek, egy igazán füstös minket is el tudsz vele készíteni egy nagyon elegáns minket. Ahogy látjátok, az enyém az most... Hát már így a műszempillával, meg a füstös tusvonallal, meg ilyesminek azért így a nappali smink, amivel bemegyek irodába kategóriát, azért már túllépem. Nem mondom, hogy a legdurvább sminkem lett, amit valaha készítettem, de na. Igazából, amit ezzel mondani szerettem volna, az, hogy szerintem ez egy olyan paletta, amit nagyon széleskörűen ki tudsz használni, tehát akár hétköznapra, akár alkalomra, akár bárhova is. Szóval, hogyha csak ez az egy palettád van, akkor is jó vagy bárhova. Persze, most nem mondom, a színválasztás azért ez így eléggé monokróm, tehát hogy nem kapsz benne csak ezeket a szürkés barnákat, hidegebb barnákat, egy pici arany, egy pici rózsgold, szóval tehát nagyon picike részét kapod meg így a nagyon sok színnek, de ugye ez a paletta, ez erre a témára épült fel. Én amikor rágondolok erre a palettára, így meglátom, akkor mindig ez a nagyon elegáns mink jut eszembe, az a kicsit ez a Hollywoodi glam, egy ilyen estére egy smink, vagy valami hasonló. És egyébként most, amikor a saját sminkemre ránézek, ezt is el tudnám viselni, vagy képzelni egy bármilyen eseményen. Igazából ennyi lett volna ez a videó, én ennyit terveztem, hogy erről a palettáról beszélgessünk, egy kicsit megkészíteni vele egy sminket. Ugye, hogy az elején is említettem ezt a palettát a csoporttársamtól, kaptam Vikitől. Nézzétek meg az Instagram oldalát, gyönyörű
sminktermékes képeket szokott feltölteni, én nagyon szeretem őket nézegetni. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és érdekesnek találtátok, hasznosnak találtátok, hogyha igen, akkor nyomjatok rá légy egy lájkot, illetve mondjátok el kommentben, ha pedig még nem tettétek meg, akkor a csatornámra se felejtsetek el feliratkozni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ma, és vigyázzatok magatokra, és találkozunk a következőnél. Sziasztok!